Vidám mesefigurák díszítik és teszik otthonosabbá a Komáromi Kórház sebészeti osztályának egyik szobáját, azt, amelyben a beteg gyermekek várják gyógyulásukat. Hála Istennek, ez már a harmadik alkalom, hogy itt lehetünk a kórházba, és szépíthetjük a gyermekosztály falait. Úgy indult az egész 3 évvel ezelőtt, hogy felkerestem Potácki Angélát, hogy mi lenne, hogyha szépítenénk egy kicsit a gyermekosztály falain. Azonnal igent mondott. Múlt évben szintén 7 diákkal varázsoltuk szebbé a gyermekosztály falait, és az idén is úgy kezdődött, hogy Mészáros Eleonóra, a gyermekosztály főnővére felkeresett, hogy lehetne erről szó, hogy most a sebészeten található egy szoba, ami gyermekek részére van kijelölve, hogy azt egy picit ezekkel a rajzokkal szépítenék. Természetesen azonnal igent mondtam, ezt a világhálón közöltem is úgy, ahogy azelőtt. Azonnal a támogatók jelentkeztek, megbeszéltem az iskola vezetőségével, azonnal igent mondtak, és kiválasztottuk a 7 lányt, akik grafika és vitrás szakon tanulnak. Mivel ilyen nemes ügyről van szó, azonnal hozzáálltak a támogatók, anyagilag segítettek. Ezt a pénzt általában festékekre, ecsetekre és egyéb üdítőkre, ételre, italra fordítottuk. Általában több szokott összejönni, és azt az összeget, ami úgy kimarad, azon veszünk még pár dolgot a gyermekosztálynak, éppen amire szükségük van. Én úgy gondolom, hogy az emberek tudatosították azt, hogy a gyermekek és az ifjúság továbbfejlődése, egészsége egy nagyon fontos dolog, és az, hogy ide jönnek majd az operáció után lábadozni a gyermekek, az ifjak, akkor legyenek egy kicsit ilyen kellemesebb környezetbe. Azért jelentkeztem erre a szakra, mert imádok rajzolni, és nagyon érdekelt, és mindenképpen magyar iskolába szerettem volna menni. Hát igazából már a testvérem is, az unokatestvérem is járt ebbe az iskolába, és mondták, hogy szerintük ide menjek, hogyha ezt a szakmát jól ki szeretném tanulni. Imádom a gyerekeket, szeretném, hogyha itt jól éreznék magukat, mert hát ez egy kórház, és a kórház elhangoló, főleg, hogyha beteg az a kisgyerek. A falakra kicsit nehéz rajzolni, mert elég göröngyösek, de nem lehetetlen. Magyar népmese motívumokat csináltunk, aztán főleg mesékből, például most az Agymanokból, az most jött ki egy új mese, és nagyon cuki, meg a Minyonok, a sok gyerek nagyon imádja, úgyhogy szerintünk ez jó ötlet volt.